Gyújtópontban az üzlet elnevezéssel kisvállalkozói fórumot indított Gödöllőn Gablini Gábor, aki a cég csoportjának vezetésén túl a Vállalkozók Országos Szövetségének társelnöke is. Az érdeklődők május 11-én ültek össze, hogy megbeszéljék a cégeket, vállalkozásokat érintő problémákat. A rendezvényen jelen volt Gémesi György, Gödöllőváros polgármestere is, hiszen a vállalkozások tájékoztatásában, illetve a megfelelő információ áramlásban az önkormányzatoknak nagy szerepe van. Az önkormányzatnak mi az álláspontja ezzel a kezdeményezéssel kapcsolatban? Ugye nem ez önkormányzati kezdeményezés, hanem egy a Vállalkozók Országos Szövetségének, annak helyi reprezentánsának kezdeményezése, ami egy városi és egy térségi összefogást szeretne a vállalkozói területen. Én ezt pozitívnak értékelem, szerintem akkor lesz iránta érdeklődés hosszú távon, hogyha valamilyen formában hozzáadott értéke is van ennek a folyamatnak, azaz a találkozók azok adnak olyan típusú lehetőséget, amiből az illető vállalkozó, az illető cég hazavisz és abból kamatoztatni tud dolgokat. Az önkormányzatnak, nekünk Gödöllőnek pedig a stratégiánk az, hogy helyzetbe kell hozni a vállalkozásokat. Nem fogunk tudni adókedvezményeket adni, mert nagyon komoly elvonások történtek 2013-ban az önkormányzattól, és nekünk működnünk kell, ami 7,4 milliárdos költségvetésünknek csak 18% állami forrás, az összes többi a mi bevételünk, adó, elsősorban iparüzési adó, szolgáltatások díjai, és sorolhatnám tovább. Tehát nagyon-nagyon fontos az, hogy nekünk ezek a bevételek meglegyenek, mert nem tudunk működni. Viszont tudunk olyan helyzetet teremteni, hogy akár a fogyasztás nőjön, akár magának a vállalkozásnak a letelepedési körülményei, az infrastruktúra és a többi megfelelőek legyenek, hogy ő versenyképesen tudja a szolgáltatásait biztosítani. Korábban az nagyipar telepítése volt az egyik stratégiai cél, aztán a ipari parkkal a közép-kis vállalkozásoknak is lehetősége volt megtelepedni és elkezdeni dolgozni, és most pedig a turizmus területén szeretnénk előre lépni, hiszen a Gödöllői Királyi Kastély, mint zászlós hajója a térség turisztikai törekvéseinek, azt hiszem Gödöllőn is megteremti az alapot ahhoz, hogy tovább lépjünk, a konferencia kulturális turizmus mellett elinduljunk a termálturizmus irányába is. Minden találkozóra hívnak egy szakembert, szaktekintét, aki ismereteivel segíti a jelenlevő kisvállalkozások képviselőit. Ez alkalommal Marjai Gyula volt jelen, a Vállalkozók Országos Szövetségének Közép-Magyarországi Regionális Szervezet elnöke, aki a KKV-szektor pályázati lehetőségeiről, valamint nehézségeiről beszélt. Tardos János, a Vállalkozók és Munkáltatók Országos Szövetsége és a Kereskedők Vállalkozók Budapesti Szervezetének elnöke előadásában a fekete gazdaságról beszélt, valamint arról, hogy mik lehetnek a kitörési pontjai a magyar gazdaságnak. Két lehetőséget említett, egyik az export növekedése, a másik a belföldi gazdaság fellendítése. Ma Magyarországon, ami Európában, értve ez alatt a fejlett Európát természetesen, tőlünk nyugatabbra, középvállalat, az Magyarországon ma már nagy vállalat. Mert például a KKV-k felső határ az egy 250 fős létszám. Most ma Magyarországon nagyon kevés olyan úgynevezett középüzem van, ami 200-250 főt foglalkoztat. Tehát amikor beszélünk erről, én leginkább a mikro és kisvállalkozásokról beszélnek, a kisvállalkozásoknál is 49 főig foglalkoztatott vállalkozásoknál. Magyarországon a lakosság fele, tehát az alkalmazottak, tehát akik foglalkoztatásban vannak, azoknak a fele ebben a mikro- és kisvállalkozói körben dolgozik. Én úgy gondolom, hogy nekik a legnagyobb problémáik ma az, hogy nagyon drágák a költségeik, a zömük az valahol bérel, adott esetben egy önkormányzattól bérel, nagyon magasak a bérleti díjak, nagyon nehéz ezt kitermelni, nagyon bonyolultak az adminisztratív költségeik, ezért könyvelőhöz kell fordulni, és a könyvelő is egyre drágább. Tehát úgy gondolom, hogy a legfontosabb az, hogy a költségeiket tudják csökkenteni a vállalkozások, és emellett aztán növeljék az árbevételüket, találjanak ki olyan szolgáltatásokat, amikre akár a lakosság, akár pedig más vállalkozások igényt támasztanak.
Dr. Eszik Zoltán, az Autós Cégfejlesztő Klub megálmodója szerint a különböző vállalkozásfejlesztő lehetőségek elérése, illetve tudása megalapozhatja az adott cég vállalkozás fejlődését. Az eseményen jelen volt Enzmann Éva, a MICE program alapítvány koordinátora is, aki hatékonynak tartja az ilyen jellegű fórumokat, azonban munkájából adódóan a szakmával rendelkező fiatalok vállalkozóvá válásának segítését tartja egy olyan megfelelő lépésnek, mely a magyar gazdaságot előre lendítené. Nos, azt gondolom, hogy mindenféleképpen fontos a szakmunka, sőt egy amerikai alapítványnak, ami Magyarországon működik, egy ilyen koordinátor szerepet is betöltök, és mi is nagy hangsúlyt fektettünk, hogy a középiskolások, a 16-17 évesek, akik ugye kikerülnek az életbe akár szakvizsga után, vagy érettségi után, ugye ők lesznek azok, akik majd vállalkozást fognak csinálni, akik szakmunkával rendelkeznek. És azt gondolom, hogy ha körülnézünk, egyre kevesebb a jó szakember. És mindenféleképpen fontos, és mi is támogatjuk ennek a fejlődését, sőt segítünk abban, hogy ha kikerülnek az életben, akkor etikusan hozzáteszem, hogyan tudnak egy vállalkozást elindítani. Ehhez adunk mi eszközöket, illetve tudást. Kertész Béla résztvevő szerint a KKV szektor képzésére kellene erőforrást biztosítani, esetleg úgy, hogy az üresen álló inkubátorházak építése helyett erre a célra fordítanák az adott összeget. Nagyon fontosnak tartjuk a tudásbázist. Gyakorlatilag ma még mindig magyar kis- és középvállalkozások tudása messze-messze elmarad a velük összehasonlításában lévőhöz. Az egyik ilyen példa a nyelvtudás. Nem csak azért, mert akkor nem tud exportot lebonyolítani, hanem nem tud olyan szakirodalmat olvasni, amitől fejlődne. A másik ilyen nagyon izgalmas probléma, hogy azok a vállalkozók, akik ezelőtt 23 évvel, vagy még régebben, mert hiszen a kisvállalkozói törvény az 1983 óta él, a saját vállalkozásukat építik, lassan kiöregszenek belőle, és nem nagyon van kinek átadni a tudást. Vagy a saját családon belül ezt megtanulták, vagy ahol ilyen nincs, ott nem alakult ki egy olyan menedzser réteg, egy olyan menedzsment, amely professzionális módon a tulajdonostól átveszi a céget és irányítani tudja. Tehát én úgy gondolom, hogy rendkívül fontos ennek a tudásbázisnak a megszerzése, megszereztetése. Az Európai Unió erre egyébként elég sok pénzt biztosít, azokat kellene ebbe becsatornázni, hogy elősegítsük. Arról nem is beszélve, hogy a fiatalokat sem tudja felszívni, sem a közszféra, sem az önkormányzati szféra, tehát őnekik is a vállalkozásokban kellene a kitörési pontot megtalálni. Nagyon-nagyon kevés helyen oktatnak például pénzügyeket. Nekem ez régi veszőparipám, én már az általános iskolában tanítanék egyszerű módon pénzügyeket gyerekeknek. Mert ha nem tudnak a pénzzel bánni, akkor nem fognak tudni jó vállalkozók lenni. Ön, mint a Magyarországi Önkormányzatok Szövetségének elnöke, partnerségre hívja ebben a témában esetleg, ha csak nem a térség önkormányzatait, hanem is országosan? Hát kistérségi társulás elnökeként biztos vagyok benne, hogy ezen a területen is tudunk előrelépni, de a Magyar Önkormányzatok Szövetsége inkább országos szinten igyekszik ezt a terepet kihasználni, amennyire van rá igény. Fogunk találkozni a Vállalkozók Országos Szövetségének vezetőivel, megtaláljuk még talán azokat a szervezeteket, akikkel együtt, ha aláírunk egy együttműködési megállapodást, akkor annak mentén haladva tudunk modelleket adni a településeknek, modell értékű példákat, és biztos vagyok benne, hogy ennek lesz foganatja. De egy nagyon lényeges dolgot nem szabad elfelejteni. Nem lehet intakt egy ilyen jellegű együttműködési megállapodás, ami elsősorban a lokális értékeket és lehetőségeket próbálja előtérbe hozni, nem lehet intakt a nagy folyamatoktól, tehát az országon belüli gazdasági folyamattól és a nemzetközi folyamatoktól. Ebben nekünk nincsen beleszólásunk, de amennyiben az alulról jövő kezdeményezés, az alulról jövő hátszél segít, és segíthet egy ilyen jellegű törekvést, abban mi partnerek vagyunk. A szervezők a következő ingyenes üzleti fórumra is várják a térségben élő vállalkozókat. A helyszín továbbra is a Kia Gödöllői márka kereskedése lesz.